Ő itt Béla, a csirke. Egyáltalán nem sírtam 10 órát, miközben elkészült. Miközben vágtam ki a formáit, türelmes voltam, mert ilyenkor türelem kell. A ragasztáshoz nem kellett sok idő. Nem ragad össze. Nem ragad össze. Sem, csak 6 órára ülök itt. Nem ragad össze. A celluxozás is viszonylag könnyen ment. Hol a celluxom? Hol a celluxom? Itt van. Menjünk, hol van? Hol van az eleje? Nem találom az elejét. Nem ragad. Pontosan olyan könnyű volt, mint ahogy a videóban is láttuk. Most ez kajak egy ilyen szar lett. Hát a csőre is el van rontva. Benyomódott a feje. Most szétjött. Nem tudom megcsinálni ezt a csirkét, na. Elköszön Sanyi. Ne, szétjött.